Ütköző. A közelmúltban több bank is pert vesztett devizahiteleseivel szemben. A pécsi ítélőtábla az egyoldalú szerződésmódosítás miatt marasztalta el az OTP-t. A szegedi ítélőtábla a Raiffeisen bankkal szemben döntött. Az ügyet első fokra utalta vissza. A fővárosi törvényszék az AXA bank ellen hozott ítéletet. A döntések közül csak a pécsi ítélet jogerős. Úgy tűnik viszont, hogy a devizaadósok nyerőszériába kerültek. Igaz, szerződés semmiséget bíróság eddig még nem mondott ki. Az indok mindig a szerződésmódosítás egyoldalúsága volt. Vajon mi következik az eddigi ítéletekből? És mennyiben befolyásolja mindezt az, hogy a bankszövetség dolgozik az adósok terhein enyhítő javaslaton? A kormány szándéka pedig, hogy a lakossági devizahitel intézménye megszűnjön. Perek, ítéletek, kilátások és törlesztő részletek. Ezek a mai ütközőpontok. Jó napot kívánok, Nárai Balázs vagyok. És köszöntöm itt a stúdióban Barabás Gyulát, a Széchenyi Hitelszövetség vezetőjét. Jó napot kívánok! És telefonon Léman György ügyvédet. Jó napot kívánok Önöknek! Köszönöm. Jó napot kívánok, tiszteletek, köszöntöm a hallgatókat. Köszönöm, hogy elfogadták a meghívást, és arra gondoltam, hogy először beszéljünk a mostani ítéletekről, arról, hogy mi következik ezekből, majd, hogy rendszer szinten mit hozhatnak ezek, mármint a hitelek rendszerében, a hitelezés rendszerében. Léman György, ön több adóst is képviselt az eheti pécsi döntésben, ugye ott jogerősen 700 ügyfél javára döntött a bíróság. Hogyan tovább? A szerződés nem semmis, a banknak a perköltséget kell megfizetnie, de mondjuk az adósok számára mi következik ebből? Egyoldalú szerződés... Ha megtetszik engedni szerkesztő, egy kicsit kijavítanám ezeket, nem egészen pontosan így történt. Tehát a pécsi ítélőtáblánál egy ügyfelem volt, tehát egy szerződésnek az ügyfelei voltak, és abban mondták ki a szerződési feltétel semmiségét. A többi 700-nak ugyanígy mehet tovább. A másik, amit szeretnék kijavítani itt az elején, a szegedi ítélőtábla szintén jogerős ítéletet hozott, csak hogy az részítélet, tehát a kamat részében ugyanúgy indokolt, ugyanúgy természetesen érvénytelenítette a szerződési feltételt, mint a pécsi. Tehát mind a két ítélet jogerősen a kamat vonatkozásában természetesen az érvénytelenséget megállapította. A pécsinél és akkor valamelyik részében a szegedi ítéletnek valamelyik részét első fokra utalta vissza? Tehát ott... Igen. Az a helyzet, hogy a kezelési költségnél úgy találta a bíróság, hogy az én kereseti kérelmem az nem volt megfelelő módon kidolgozva. Tehát ezt mondta, hogy ezen én még dolgozzak, hogy a kezelési költség részét annak hogyan fogom indokolni, és már fel is hívott engem az elsőkor bíróság, hogy ezt tegyem meg, 15 nap elkezdődött. De a kamat vonatkozásában természetesen ugyanolyan jellegű, ugyanolyan indoklás. Tehát két jogerős ítélete van, de az egyiknél a kezelési költségnél ez az, ha teszik nekem, ha nem teszik, ebben hibáztam, mert nem jó a kereseti kérelme, ezt elkezdjük megint, tisztázom, pontosítom, és utána várhatóan ugyanaz lesz az ítélet, mint a pécsi. Tehát így a helyes. Azzal, hogy egy ügyfélnek, tehát mind a kettő jogerős ítélettel megállapították a szerződési feltétel érvénytelenséget, ez az én szándékaim szerint történt. Én soha nem értettem azzal egyet, hogy a szerződés egészen semmis legyen. Na most azzal, hogy csak kettő, ez azt jelenti, hogy az összes többi szerződésnél, ha perre mennek, természetesen ugyanilyen ítélet várható azért, mert itt sok mérlegelési joga a bíróságnak már ezentúl nem lesz, azért, mert a pécsi és a szeged is, miután ugyanaz az tartalma az ítélet indokolásnak, követi a kúriának kiadott irányelvét. Na most ez véleménynek hívjuk. Tehát a véleményét, amit tavaly adott ki. Most ha eltér egy bíró ettől a 700 vagy 7000 vagy 70 000 ügyben, akkor megsérti a kúriának a véleményét, de ami még nagyobb baj, megsérti az Európai Bíróság döntését is, hiszen ez a két ügy annak a mezrébe haladt előre. Ezért nagy hatású, és amikor a bank azt mondja, hogy ez nem precedens, persze nem precedens, ezt mindenki tudja. Igen, Magyarországon nincs precedens jog, erre akartam volna utalni. Erről szó sincsen. De hát akkor gyakorlatban meg mégis. A precedens értékű. Tetszik tudni? Itt mindig ott, hát a bank úgy védekezik, ahogy bír, és most már normális módon, már bocsánat kérek, tehát úgy, hogy érdemes lenne védekezni, az már bele sem megy. Hát úgy kellene védekezni a banknak, hogy ennek az ítéletnek az indokolása miért helytelen, de ő ebben soha nem megy bele.
Tehát ezért ez amikor azt mondja, hogy nem precedens, ez mindenki tudja, angol száz országban a precedensok, de precedens értékű, és hát én egy kicsit elfogult vagyok a bankokkal szemben, én tudom, hogy tisztességtelenek, hiszen látom a feltételt, ebbe is tisztességtelenek most, ahogy ezt értékelik. Miért nem mondja a bank az, hogy ez az indokolás helytelen, amit leírnak? Érdembe ezek nem mennek bele, hanem most az időhúzásra játszanak. Nyilván kitartanak a véleményük mellett, de az ügyfele számára mi következik akkor mondjuk a pécsi döntésből? Az ügyfelem számára azt jelenti, hogy egyelőre ezek után nem lehet eldönteni azt, hogy mekkora törlesztő részlet nagysága, hiszen a bank a szabadon keverte kutyulta ennek a törlesztő részletét folyamatába, a szerződésbe be se írták a törlesztő részlet nagyságát. És itt visszatérnék, igaz, hogy én nem örülök, azért nem indítottam szerződés semmisége iránti pert, mert lehetett volna, hiszen a szerződés tényleg semmis, csak hogy mivel fogyasztói szerződésről van szó, csak a fogyasztó érdekében lehet a semmiséget figyelembe venni, így szól a törvény, és mivel nem látom a fogyasztó érdekében állónak ezt az egész szerződés semmiségét, ezért nem kértem. De ettől még semmis, csak nem hivatkozom rá. Azért semmis, mert a törlesztő részlet nincs benne. Na most, amit tetszett kérdezni, tehát, hogy mennyit kell fizetni, azt mondtam az ügyfelemnek, és természetesen minden adósnak, minden ügyfelemnek csak ezt tudom mondani, hogy szó sincs arról, hogy most akkor nem fizetünk kölcsön, meg össze-vissza fizetünk, hanem amiben megállapodtak. Tehát a szerződés megkötésekor volt egy törlesztő részlet, amit a szerződésben igaz, hogy nem lehetett kiolvasni, de ettől még az első fizetéskor fizetett valamennyit az adós, és annyit fizessen a jövőben is. Barabás Gyula, Lehmann György azt mondta, hogy ő a szerződés semmiség megállapítására taktikai vagy szakmai okokból nem célja. Látszódik, hogy van két iskola, ha szabad így fogalmazni. Az egyik az, amit például az ügyvéd úr is képvisel, és van egy másik, ahol gyakorlatilag azt a lehetetlen helyzetet próbálják kezelni, hogy egy beláthatatlan kockázatokkal rendelkező más devizanemben nyilvántartott tartozást is valahogy mégiscsak megoldjanak, lecsökkentsenek és fizethetővé tegyék. Ez hosszú távon is. Ugye arra sincsen garancia most, hogy 350 forint lesz 3 vagy 5 év múlva a svájci frank. Tehát ezt ugye valahogy megpróbálják az adósok egy csoportja kezelni. Amit elmondott ügyvéd úr, az egyébként, és itt a precedens jogra visszatér, valóban az nincsen, de a polgári kóriumnak az elmúlt év decemberében kiadott véleménye, az azért magyar nyelven lett leírva, és azt egyértelműen és világosan gyakorlatilag deklarálja azt, hogy milyen feltételeknek kell megfelelni ahhoz, hogy egy pénzintézet úgymond egy átlátható árazással alakítsa azokat a költségeket, amelyeket szerződésben a másik félt kötelezi. Hát ezeknek nem nagyon tudnak megfelelni, láthatóan nem nagyon tudnak megfelelni. És van egy másik iskola, ahol ugye a semmiség irányában haladnak a törekvések. Nincs egy órája egyébként, hogy a kúria július 4-i ítéletét azt most ismételték meg első fokon, ahogy visszahelyezték, és bizony itt a kúria ítéletében is megfogalmazottak alapján nem csak az árfolyamrés létét kellett vizsgálni, hiszen azt már ő megvizsgálta és elmondta, hogy nincs benne ettől semmis, hanem a megváltoztatásnak a lehetőségét, egyáltalán a pénzintézet, mivel ez hatást gyakorol a teljes hiteldíj mutatóra, ezt fenntartotta, kikötötte, tájékoztatta az ügyfelet, tehát egy órával ezelőtt ugyanaz az OTP szerződés, az ismételten most már végérvényesen talán semmisé fog válni, mert a megváltoztatás, a kiszélesítés ennek az árfolyamrés százalékos mértékének, ezt nem közölte, nem írta le, nem tájékoztatta az ügyfelet, hanem egyoldalúan megvalósította, és ebben újabb terheket rakott az ügyfél részére. Itt ebben az esetben, ebben a konkrét esetben viszont itt már egy túlfizetésről van szó, tehát itt viszonylag nem a szerződés folytatásáról van szó, hanem arról, hogy a túlfizetést ebben az esetben az OTP-nek vissza kell téríteni az ügyfelének, és hát emlékezzünk meg azért múlt héten Miskolcon is, ahol egy végrehajtási eljárásban a Raiffeisen Bank másodfokon jogerősen egy olyan ítéletet, vagy olyan szerződést próbált végrehajtani, amit a bíróság jogerősen semmisnek mondott ki, és ezzel
az eddigi számítások és az ítéletben megfogalmazottak alapján több mint 8,5 millió forintot kell a Raiffeisen Banknak különböző jogcímeken megfizetnie. Hadd utaljak vissza arra, amit mondott, arra az alig egy órája kapott hírre, hogy miként döntött az első fokon ismét eljáró bíróság. Igen. Ugye ez az eset, nyáron emlékszünk, hogy elkezdett lamentálni a média is, és szakértők is, hogy akkor most semmis a szerződés, vagy nem semmis, hogyan kell ezt értelmezni akkor most ebből a szempontból? Ebben a hírportálok nagyon ügyesen félrevezették a lakosságot. Ebben az esetben a kúria úgy döntött ott, hogy az árfolyam általános értéket nézve, hogy amennyiben az árfolyam résművelő költségnek határozza meg, nincs benne a szerződésben, ezért ütközik a korábbi HPT 2.13.1/C pontjában, tehát semmis, ugyanakkor az árfolyamrés mértékét azt a 2%-ról 1%-ra mérsékelte, mert ott abban a szerződésben, abban az időszakban 1%-ról 2%-ra változtatta meg a bank egyoldalúan. Ugyanakkor utalt arra, mivel a kereset is, ahogy elmondta ügyvéd úr is, ugye a keresetet azért tartalmaz valamit, és az egy kötöttséget jelent, a kúriának is kötöttséget jelent, de felhívta a figyelmet arra, hogy vizsgálni kell azt is, és ez a tisztességtelen feltételek kategóriájába tartozó, hogy vajon erre a változtatásra a hitelezőnek volt-e jogosultsága, volt-e tájékoztatása, bármilyen szabályzatában vagy a szerződésben szerepel. Ma megállapították, hogy nem, amit ugye már tudunk. Na most a másik, ami ebben én azt gondolom, hogy hitelezőket el kellene gondolkodtatni, hogy ha a kamatemelésekkel kapcsolatosan is ezek a tisztességtelen feltételek fennállnak, ráadásul még az egész szerződést is lehet azt mondani, hogy a pénzintézeteknek a 95%-ának, vagy meg többnek is ez az árfolyamrés, ez hiányzik, akkor most miben gondolkodunk? Tehát meddig kell még egyedi pereket eljátszani, és így, hát már elnézést, de tényleg ez tragikus sorsokat eredményez. Tehát hova mehetünk? Egyébként pedig csak annak lesz igaza, akinek pénze van, és el tud menni a bíróságra? Ez felháborító szerintem. Ügyvéd úr? Igen, gratulálok ez a mai ítélet, ez egy csodálatos. Szóval azt szerint, hogy a két iskolát, amit mondott Barabás Gyula barátom, az nagyon-nagyon szépen, ez nagyon szépen mondta el. És de akkor ami iskolát önkövet, az lehet, hogy picit kevesebb? Nem kevesebb. Én úgy látom, hogy ez a adósokra nézve jobb. Tehát itt, amikor ilyen kellemes vitában vagyunk már Barabás Gyulával, hát ez a nagyszerű. Hát itt ebből már csak jó jöhet ki az adós, mind a kettőnél. Én nekem azért ez a nézetet, függetlenül, hogy a Barabás Gyula által meghatározott semmiségi dolgok, azok meghatározatok, csak én nem látom azt, hogy a semmiség után milyen új szerződés fog létrejönni, hiszen egy halom tartozása még azért fennmarad az adósnak. És ezért, mivel én nem hiszek a bankoknak is, nem, sajnos azt kell mondjam, hogy a kormányzati eddigi tevékenységeknek sem hiszek, ezért én úgy látom, hogy egy újabb szerződésnél megint ki lesznek játszva az adósok. Gondoljon csak abba bele, hogy most is hirdetik, hogy csak a lakáskölcsönök. Milyen alapon? A gépkocsi kölcsön és a szabad felhasználás olyan butaságokat mondanak össze-vissza, hogy nincs reményem arra, hogy tisztességes újabb szerződést tudnak majd kötni. Én ezért vagyok ellene, különben semmi probléma, ezért vagyok ellene, hogy a teljes szerződés bedőljön, tehát a teljes szerződés semmis legyen. Valóban sem. Igen? Nyilván az érv az az, hogy a lakhatáshoz való jog az alapjog, egy gépkocsihoz való az nem feltétlenül. De nem lehet ebből kiindulni. Hát a kölcsönszerződésből kell kiindulni, nem kell itt eltologatni, hogy milyen célból. Mindig mondtam azt, a 20 000-esekkel akarok otthon begyűjteni a cserépkájába, és azért vettem fel a kölcsönt, ugyanolyan jogok illetnek meg a kölcsönszerződés szempontjából, mint hogyha én éppen nyomortanyából akarok kimenni a szobakonyhába. Tehát itt nem lehet, ne latolgassanak. Itt nem jóléti intézményről van szó, itt nem mentőcsomagokról van szó, itt a szerződés tisztaságról és a jogállamiság létéről van szó. Hát ide tologatja, és a kormányzat részéről ezt tényleg én felháborítónak látom. Hát ezt is nem beszélve arról, hogy egy gépkocsi hitel, ha bedől, akkor nem a lakáson fogják végrehajtani, de megint nem lesz lakása. Össze-vissza beszélnek, kezdenek most már csak azért, és mindig ez lesz az érzésem, ameddig ebbe az irányba mennek,
hogy a bankoknak akarnak segíteni. Ne tegye a kormányzat, én nagyon örülnék neki, ilyen bírói ítéletek után most már mi Barabás Gyulával egyeztetünk. Majd mi megoldjuk mi ketten, ezt majd egymást közt csak kiegyezünk, és csak eldöntjük, hogy melyik nézet külön. Én nekem tehát visszatérve a szerződési feltétel semmisége után én azt remélem, hogy miután kigazoltam a szerződést, marad a régi szerződés, és ezt nagyon jónak látom gazolás után, és akkor utána azt lehet folytatni. Az egy tisztességes, jó szerződés lesz. És a forinthitelt nem kell forintosítani. Nyilván az egy fontos szempont az adósoké, és hát a másik oldal persze az a megállapítása, hogy a bankokon akarna segíteni a kormányzat, ez nem feltétlenül így igaz, ugye? De azért a véleményem ez, tetszik tudni, azért a kormány úgy viselkedjen, vagy a kormányzat, hogy ne legyen ilyen érzésem. Nekem ez az érzésem. Mert tessék elgondolni, hogy a szerződést itt a bankoknak kellett ők csinálták, ráerőltették az adósoknak beleszólási joguk nem volt a szerződésben. Ez a szerződés akár így, akár úgy teljesen rossz. Ezért ez egy szerződésszegés. Hát a szerződésszegésnek megvan a következő, a PTK 310 szakasz, kártérítés. Csak arra utaltam, hogy nyilván több konfliktust vállal a kormányzat a bankokkal, mint az adósokkal. Én azt gondolom, hogy a kormányzatnak nem kell konfliktust vállalni. Hát hiszen a jog az egyértelműen kimondja ezekben az ítéletekben, hogy ezek milyen szerződések, hogy ezek milyen termékek. Tehát a kormányzatnak abszolút nem kell felvállalni legalább azt a közvetítő szerepet sem, legfeljebb annyiban, hogy bírósági eljárások nélkül is, de ezek elfogadásával ezek a pénzintézetek alakítsák át ezeket a termékeket. Ugyanez a termék van egy kisebb értékű autónál és egy személyi kölcsönnél is. Tehát, hogyha úgy tekintünk erre a helyzetre, tehát ez nem az, hogy a lakhatását kell biztosítani valakinek, tehát akinek 6 ilyen hitele van, azt 6-szor vágták át. És nem azt jelenti ez a dolog, hogy 6-szor át lehetett vágni. Egyszer sem szabad átvágni. A pénzügyi fogyasztóvédelemnek ezek a sarkos kérdései vannak, és ezért kell kőkeményen ezeket a szankciókat megtartani, nem pedig elengedni. Tehát nem lehet reparálni ezeket a dolgokat, hogy az egyiknél lehet, a másiknál nem, mert a fogyasztónak a jogai ebben az esetben csorbulnak, és a jövőben pedig a szolgáltató felelőtlennél tud válni, hiszen majd egyszer valamikor a több ügyfele közül majd elmegy valaki a bíróság, és akkor abban az egy esetben lehet. Ezért ismerjük azt a fogalmat, hogy közérdekű kereset, és ebben a közérdekű keresetben, vagy akár a jogalkotónak is meg kell találni azt a harmonikus egyensúlyt, hogy ha a szerződések semmisek, akkor a fennmaradó, az elszámolást követően a szerződésben az eredeti futamidőnek megfelelően fizesse tovább azt a fennálló tartozását az ügyfél, akinek még ezek után még van. De hát gépjárművek esetében itt már régen túlfizetésekről beszélgetünk, és azért, mert valaki valamikor úgy gondolta, hogy vesz egy autót, ami én nem gondolom, hogy ma egy luxuscikknek kellene számítani Európa közepén, azt nem lehet azt mondani, hogy ő nála ez elfogadható, a másiknál ez nem fogadható el, mert ő már 30 évnél idősebb, vagy ezeket el kell felejteni. Tehát a kormány ezekben az ítéletekben én szerintem nagyon kedvező helyzetbe került, mert tulajdonképpen neki ezek fogják adni az alkupozíciójához a muníciót. Hogyha arról beszélünk, hogy semmis egy szerződés, onnantól kezdve akkor mi következik? Mit jelent az, hogy semmis egy szerződés? Hiszen, ahogy Lehmann György mondta, ugye nem ezzel a céllal indítja a pereket, de hogyha ő is nyer, akkor azért nem azt mondja az ügyfélnek, hogy ne fizessen, mert ez így nem megoldás. Persze. Ja, így van. Igen, csak hogy igen. Igen, tehát hogyha egy szerződést semmisnek minősít. Melyikünk válaszoljon? Hát én csak annyit akarok mondani, hogy a feleknek együttműködési kötelezettségük van. Nem, ezzel kapcsolatban, hogy elszámoljanak egymással. Beszéljünk erről, ugye a semmi szerződés az érvénytelen szerződés. Hát itt a jogszabályok. Tetszik tudni az a helyzet, hogy itt sajnos a közgyel próbál jogot alkotni, nem lehet. Hát van egy 1/2010-es PK vélemény, melyet kell olvasni. És itt ezért is ragaszkodom ahhoz, hogy természetesen szakszerűen kell ebbe dolgozni. Össze-vissza kelekótya módon mondani, hol innen egyet, hol onnan egyet, ezt nem lehet. Meg kell tanulni, ez egy szakma. Tehát van egy 1/2010-es PK vélemény, ez az érvénytelenségről szól. Ezt kell alkalmazni. Mit mond az érvénytelenség a második pont? Azt mondja, az érvénytelenségből semmilyen joghatások nem származhatnak. Pont. Ebből a téma, ez az, amit te elkezdett kérdezni, le van zárva. Ez a semmiség érvénytelen. Akkor az így. Ezt semmilyen jogokat nem keletkeztethet jövőre nézve, és kötelezők nem származnak, ezt lehet reparálni egy bizonyos mértékig, a 230, de tetszik látni, tételes jog.
nem ötletelünk. Világos, a gyakorlatban ez akkor mit jelent annak az adósnak, akinek a szerződése semmis? És elő kell venni mindig ilyenkor, azért találták ki a törvényeket, hogy azt alkalmazzák. Tehát PTK 237 második bekezdés. Lehet-e helyreállítani ezt a semmiséget? Nem lehet helyreállítani. Ezeket végig kell futtatni. Amit tetszett mondani, hogy most én ugye azt javasoltam, hogy az eredeti kölcsöntört tesztést fizesse,